A Niva bírja. A Niva bírja. Mi az, ha korlátlan anyagi forrás lenne, akkor milyen autóval vágnál neki? Mi lenne a bakancslistás autó? Nivával. Halál komolyan mondom. És ezt most teljesen komolyan mondom. Ha most korlátlan anyagi forrás van, akkor is a Nivával vágná neki. Csak kicsit másképp csinálnám, építeni. Korlátlan anyagi forrásnál építenék magamnak egy műhelyt, ahol lenne emelő, eszterga, szerszámok, minden. És megépíteném úgy az autót, hogy tökéletes legyen, teljesen tökéletes.